A minden évben megrendezésre kerülő sportgálán kerültek kiosztásra a sportban kiemelkedő teljesítményt elérő fiataloknak járó díjak február 24-én. Az eseményt a Bocskai István Katolikus Gimnázium és Technikum aulájában rendezték meg, amin a helyszínen szerzett információk alapján körülbelül 240-en vettek részt. Szőke Szilvia Szerencsváros Sportegyesületének sportmenedzsere vezényelte le az estét. A műsor kezdetén felkérte Nyíri Tibort, a város polgármesterét, hogy köszöntse az egybegyűlteket. A városvezető gyerekkorától rajongója a sportoknak, jelenleg Szerencsvárosi Sportegyesületének elnöki pozícióját tölti be. Megkülönböztetett figyelemmel köszöntötte az este folyamán díjazott fiatalokat, akik eredményeikkel, sikereikkel nem csak maguknak és szeretteiknek, hanem a városnak is büszkeséget okoznak. Szükségesnek tartja, hogy ebben a rohanó világban fix pontként megmaradjon az emberek életében a sport. Büszkeséggel tölti el, hogy tudják biztosítani a városban élő gyermekek számára a különböző sportágak gyakorlásának lehetőségét, amelyekkel jelentős sikereket tudnak elérni. Ez olyan célt ad a fiataloknak, ami nem csak állandó része a mindennapjaiknak, de meghatározó élmény és eredmény is számukra. Hangsúlyozta, hogy ebben nagy szerepe van a szülőknek is, akik támogatják a diákokat ezen az úton. Az elkövetkezendő 20 percben a Szikra Tánc és Mozgás Stúdió zenés produkcióit láthatták. A diák ezúttal is színes, pörgős és változatos koreográfiák által bizonyították tehetségüket. Az előadott koreográfiák nem csak jól megkomponált táncmozdulatokból álltak, de történeteket is színpadra vetítettek. Színes ruhák, vidám arcok és hosszú, kitartó, befektetett munka látszódott az előadásokon. A két szereplő csoport egy igazán dinamikus produkcióra is egyesült műsoruk zárásaként. Utána a díjátadó következett, amely során az elismeréseket Nyíri Tibor és Veréb György, Diós Győri legendává vált labdarúgó kapus adták át a fiataloknak. Az év sportolója díjban 12 fiatal tehetség részesülhetett. Köztük Hegyes Zsombor, aki jelenleg a felnőtt kosárlabda csapat tagja. 2018 óta kosarazik, és az érettségit követően jövőit sportszakértőként képzeli el. Edzője Andrész Tamás, aki segíti útján. Farkas Lelle az általános iskolában ismerkedett meg a Shotokan karate világával. Azóta egyszerre versenyzik küzdelem és formagyakorlat kategóriákban is, amelyekben rendszeresen jelent dobogós eredményeket. Banócki Bálint a Sportegyesület karate szakosztályának igazolt versenyzője. Számos kiemelkedő eredményt ért el az elmúlt években, többek között országos, európai és nemzeti bajnokságokon is. Edzőjük Nagy László, aki mindig készségesen segíti őket a versenyekre való felkészülésben. A súlyemelők közül idén két díjazott lett. Fábián Léna, aki már 7 éve vesz részt a súlyemelő edzéseken, 2023 folyamán 5 bajnoki címet szerzett meg a különböző versenyeken. Morvai Balázs Örs 2017 óta látogatja az edzéseket, és tavaly már a junior korosztályban állt dobogóra. Az elmúlt évben kiemelt kupa versenyek
versenyeken 4 érmet szerzett meg. Őket Fekete Diana és Morvai Zoltán készítették fel a megmérettetésekre. Macó Bence István a labdarúgásban ért el sikereket hátvédként. Már 4-5 éves korában az intézményi Bozsik program foszistája volt, 2012 óta pedig a Szerencsi Városi Sportegyesület labdarúgó szakosztályának lelkes tagja. Edzője Spéder Bence segíti fejlődésében és céljai elérésében. Konyári Vivien 11 évesen játszotta első bajnoki kézilabda mérkőzését. A legutóbbi régiós ifjúsági bajnokságban a 7. helyet szerezte meg, 18 mérkőzésen 111 gólt szerzett. Vivien kitartóan támogatja edzője Tóth Alex. Kazsik Csenge már 4 hónaposan babaúszásra kezdett járni, mindössze 8 éves volt, amikor először átúszta a Balatont. Idén is szurkolhatunk neki a Diákolimpián, ahová 100 méteres mellúszásban bejutott az országos döntőbe. Minden versenyre elszántan készül, amelyben edzője Farmosi István segíti. Boros Leila egyedüli lányként készül a birkózó versenyekre. Ősszel a női Diákolimpia országos döntőjében a pontszerző 5. helyet érte el. Emellett kézilabdázik és a városi futóversenyeken is részt vesz. Hozzá hasonlóan Szabó Benett is 2016-ban kezdett megismerkedni a birkózással. Októberben a Diákolimpia területi döntőjében első helyezést érte el a 63 kg-ban. A fiatal birkózók edzője Illési László. Szintén díjban részesült Köllő Ábel asztali teniszversenyző, illetve Lénár Zalán úszó viszont az eseményre nem tudtak eljönni, így kitüntetéseiket utólag vehetik át. Továbbá minden évben átadják a Lukács Bertalan díjat, amelyet a legnagyobb fejlődés mutató utánpótláskorú kapus vehet át. Idén ezt a kitüntetést Kis Orosz Dávid érdemelte ki, aki 2021. szeptemberétől igazolt versenyzője a Város Sportegyesületének. A műsor ezzel véget ért, de az éjszakában nyúló mulatozás még csak ezután kezdődött. Az ünnepléshez és a tánchoz a jó hangulatot a Rumbarol zenekar biztosította.